Üdvözlet Indonéziából! Sziasztok, Eszti vagyok, a kedvenc csellőtök. Csak viccelek ám. Éppen úton vagyok Új-Zélandba, ahol egy évet fogok eltölteni egy Working Holiday vízummal. Útközben Indonéziában és Ausztráliában is eltöltök egy kis időt. Az előző videómból tudhatjátok, hogy Abu Dhabiból Balira vettem az irányt, ahová szerencsésen meg is érkeztem. A reptérről egyből a medbe, ebbe a Bali északkeleti partján található, barátságos, nyugodt kisvárosba taxiztam. Ide leginkább a víz alatti világ szerelmesei érkeznek, ugyanis a part közelében a nagyon jó sznorkelezési és búvárkodási lehetőségek vannak. A korallzátony nagyon szép, és rengeteg halfaj megtalálható, illetve teknősökbe is bele lehet bukkanni néha. Ezen kívül található a medben egy viszonylag jelentős freediving közösség is. A freedivingról, azaz szabadtüdős merülésről lesz még szó a következő videóimban. Aki követi a blogomat Facebookon, az talán emlékezhet, hogy én tavaly Egyiptomban szerettem bele ebbe a sportba, amelynek magyar úttörője a lenyűgöző és páratlan Korok Fatima, akit kövessetek Instagramon, mert nagyon inspiráló. Én a snorkelezés miatt érkeztem a medbe, illetve azért, mert egy kicsit távol szerettem volna lenni Bali zsúfolt, nyüzsgő, turistásabb részétől. Ez a remek döntésnek bizonyult, én nagyon jól éreztem magam az amedben töltött majdnem egy hét alatt, még a ráncáim is kisimultak. Egy barátságos és nagyon olcsó hostelben szálltam meg, amelynek a tetőteraszáról csodálatos kilátás nyílt az öbölre. Egy éjszaka olyan 7-8 euróba került, és még reggelit is kaptunk, amelyet ezen a jó kis tetőteraszon fogyasztottunk el. Ugyan most esős évszak van Balin, és viszonylag kevés a turista, de így is sikerült megismernem a hostelben néhány nagyon jó embert, akikkel az időm nagy részét együtt töltöttem. Amikor tehettük, elmentünk snorkelezni, illetve együtt felfedeztük a környék éttermeit. Jellegzetes helyi éttermek, a varungok, ezek sokszor nem csak étteremként, hanem boltként is működnek, és egy gyümölcsöt vagy valamilyen más terméket lehet náluk vásárolni. Egy ebéd vagy vacsora olyan 3 és 6 euró között változott, de én, ha 6 eurót fizettem, akkor abban már benne volt a juice is, meg a desszert is valószínűleg, ugyanis a vegán vagy vegetáriánus tálak azok jellemzően olcsóbbak. Vegánként azt kell, hogy mondjam, hogy meg vagyok elégedve a Balin, legalábbis az amedben felelhető választékkal, bár egy kicsit soknak tartom a szója alapú, vagyis tempével vagy tofuval készített ételeket. A fehérje bevitelemet úgy próbáltam kiegyensúlyozni, hogy vettem egy megzacskó földi magyarót. Ezen kívül tényleg nem csináltam sok mindent, leginkább pihengettem, el voltam, mint hal a vízben, és próbáltam megkóstolni az összes trópusi gyümölcsöt, amelyet az árusoknál láttam. Így például a mangosztint, amely nagyon-nagyon ízlett, a vicces kinézetű szalakot vagy kígyógyümölcsöt, amelynek olyan ananászos almás íze van, a licsihez hasonlító rambután gyümölcsöt, és nagyon sok sárkánygyümölcsöt fogyasztottam, vagy meghámozva, vagy juice formájában, úgyhogy az egy hét elteltével kezdtem úgy érezni, hogy sárkánygyümölcslé folyik az ereimben. Főleg azért, mert a sárkánygyümölcsnek hasonló hatása van, illetve valószínűleg ugyanazt a festékanyagot tartalmazza, mint a cékla. Úgyhogy ha sokat eszel belőle, akkor szép ciklámen színűt pisélsz. Ezt inkább nem mutatom meg nektek. A medben, de szerintem Balin mindenhol nagyon kedvesek, nagyon barátságosak, mosolygósak az emberek. Úgyhogy tényleg nagyon jó érzés volt itt lenni. A balinész kultúrába itt inkább csak bepillantást nyertem, az isteneknek nyújtott jellegzetes ajándékoknak köszönhetően. Ezeket szinte mindenhová oda teszik, az út szélére, az utca közepére, a házak elé, de ezen kívül mindig láttam a tetőteraszon és a konyha mellett a tisztított vizes hordó mellé helyezve, valamint a hajómotor mellett is megfigyeltem néhányat, ugyanis ennek leginkább védelmi szerepe van. Az ajándék minden összetevőjének megvan a maga szerepe, de erről semmit nem tudok, mert akit kérdeztem, nem tudott erről részletesen tájékoztatni, de általában különböző virágszirmokat, illetve ételt készítenek össze, rist vagy kekszet, és előfordul, hogy szójaszószt is tesznek mellé. Ezen kívül még füstölőt is szoktak beleszúrni. Nagyon aranyosan néz ki. A snorkelezésen kívül a másik, ami a medbe vonzott, az Agung nevű vulkán, amely a partról is nagyon jól látható és nagyon fotogén, már ha nem borítják felhők, ami ilyenkor az esős évszakban elég gyakori volt. Természetesen, mikor mutatta meg magát teljes pompájában a vulkán? Azon a reggelen, amikor elhagytam a medet. Úgyhogy csak a taxiból tudtam fotózni, de nagyon szép volt. Úgyhogy ezt csináltam a medben majdnem egy hétig, ezen kívül elkészítettem életem első interjúját. Újdonsült barátaim közül ketten nagyon kedvesen és önfeláldozóan válaszoltak néhány kérdésemre. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a végeredmény, még nem néztem meg a videót, de majd mindenképpen összevágom és feltöltöm nektek ide. Úgyhogy iratkozzatok fel, nehogy lemaradjatok róla, illetve nekem is minden egyes feliratkozó nagyon-nagyon nagy segítség.
Úgyhogy köszönöm szépen, ha feliratkozol. Az Ametben töltött egy hét alatt nem csak esős évszak volt, de még valami ciklon is tevékenykedett a környéken, úgyhogy a Bali és Lombok közötti hajóközlekedés meglehetősen nehézkes volt. A két sziget között természetesen lehet repülővel is közlekedni, én azonban az olcsóbb megoldást szerettem volna választani, illetve a hajókikötő is közelebb van Amethez, mint a repülőtér, viszont ebben a rossz időben csak a lassú, nagy és olcsó komp közlekedett, amivel én nem szerettem volna annyira menni, hanem a biztonságosabb, gyorsabb és csak picivel drágább, modernebb hajók egyikével szerettem volna eljutni Baliról Lombokra. Ezek azonban olyan 2-3 napig egyáltalán nem indultak a ciklon miatt. Összességében nekem egyelőre Bali, de főleg Amed sokkal jobban tetszett, mint vártam. Én nagyon jól éreztem magamat, és mindenkinek nagyon-nagyon ajánlom. Ami nem tetszett Balin úgy általában, az a szemét mennyisége, amely nyilván a hatalmas műanyagfogyasztásnak és az európai viszonyokhoz mérten hiányos szemétszállításnak köszönhető. Ennek mi mind részesei vagyunk, viszont tényleg nagyon szomorú volt látni, nem csak a partokon, hanem a vizekben is az iszonyatos műanyag és mindenféle szemét mennyiséget. A másik, ami nem tetszett annyira Balin, az a taximaffia jelenléte, illetve a tömegközlekedés hiánya, ami így kéz a kézben jár együtt. Ugyanis hiába szeretné a kormány a tömegközlekedést Balin fejleszteni, a taximaffia egyszerűen nem engedi ezt. Hogy ne ezek a kellemetlen dolgok maradjanak meg bennetek Baliról, beteszek ide nektek néhány kedves kis snorkelezős videót. A következő videót Lombokról fogom készíteni, ahová szörfözni jöttem, de a sziget ennél sokkal többet tartogat, úgyhogy ne felejtsetek el feliratkozni. Várok mindenkit szeretettel a következő videómban, sziasztok!